a természet közelsége az, ami megfogja az embereket, amikor befagy a Balaton. Ahány nap, annyi arc. Ahány hullámzás, annyi szín. Igazából a Balaton az télen-nyáron szín. A gyönyörű naplementékkel, főleg ezek a szélváltás előtti hordó, vörös és lilás színekkel, ami leírhatatlan. Félni, vagy megijedni. Attól félünk, hogy hideg a víz. Attól félünk, hogy beleesünk. Attól félünk, hogy megcsúszunk. Ezektől jó félni. Ha jól felkészítjük magunkat, aztán a hajónkat, és a kettőt harmonizáljuk, és a csapatnak, a tagjainak is elmondjuk világosan, hogy mik a játékszabályok, akkor nincs ijegység. Megáltalkodott vitorlázók közé tartozom. Még magam sem vitorláztam ilyen körülmények között, hogy jégtáblák között kellett elhagynunk a kikötőt. Törje a jeget, meg tolja maga előtt, pattog, recseg. Egy centi síg a Balatonon, ahogy azt el tudtuk törni, de mégse zavarta a hajót. Óvatosan ki kellett menni a tiszta vízre, és ott egy kis ködös várakozásban, nevetgéléssel, meg halasztással megvártuk, amíg megjön a frissülő szél, és hát ott benne izgalom, hogy éppen hogy variáljunk, és a mögöttünk lévő hajót hogy fogjuk. Nekem ez a szívem csücske. Talán ahhoz tudnám hasonlítani, mint egy karibi naplemente. Különleges. Ez egy olyan szerelem, ami örökké tart.